nevezhető rendezvényprogramján, a Zöld Árt programon. A mai napon az előadónk Pál János környezetgazdálkodási agrármérnök lesz, akit azért sokan jól ismerünk, hiszen korábban könyvtárunk munkatársa volt, és a mai napon a fenntartható mezőgazdaságról fog nekünk beszélni. A fenntartható mezőgazdaság lenne a mai témánk. Megérkezett a tavasz, nekem is jobb kedvem van, és viszonylag friss ez az előadás, most raktam össze, úgyhogy elég pozitív lesz a kicsengése, úgyhogy ha valaki arra vár, hogy én azt mondjam el, hogy össze fog dőlni a világunk, és éhen fogunk halni 10 év múlva, akkor hát annak nem fogom a vágyait teljesíteni, de remélhetőleg azért mindenről lesz szó, ami kockázatot vagy problémát jelenthet. Kirakom még nagyobb ezt a diát egy pillanat. Tehát először is, miről szól ez az előadás, mi a címe? Ugye fenntartható mezőgazdaság, mit jelent a fenntartható fejlődés? Egy nagyon szép, általánosan elfogadott meghatározása van, olyan fejlődési folyamat, illetve szervezési elv, ami kielégíti a jelen szükségleteit, anélkül, hogy csökkenteni a jövendő generációk képességét, hogy kielégítsék a saját szükségleteiket. Ez az ENSZ-nek a Brundtland jelentésében szereplő megfogalmazás, ezt használja mindenki, ezt idézi mindenki. Hát magyarul azt jelenti, hogy ne használjunk el többet, mint ami képződik, és ne szennyezzünk többet, mint amit megtisztítunk, vagy megtisztul abban az időszak alatt, amíg mi ezzel szennyeztük a környezetet. Fenntarthatóságnak az alapjai azok többrétűek, tehát nagyon gyakran csak a környezeti fenntarthatóságról, ökoszisztémáról beszélünk. Itt két ábra is mutatja, hogy hogyan képzelhetjük el ezt a fenntarthatóságosdit. Ugye a környezetvédelem, vagy a másik ábrán az ökoszisztéma csak egy eleme ennek a fenntarthatóságnak, hogy a természeti szempontból valami fenntartható, akkor az még társadalmilag vagy gazdaságilag nem feltétlenül fog működni. Tehát, hogyha mindent magára hagynánk, és azt mondanánk, hogy az egész ország nemzeti park, akkor hát a társadalomnak vége lenne, a gazdaságnak vége lenne, mindannyian kihalnánk, nagyon szép területek lennének az országban, de nem gyönyörködhetne benne senki. Tehát itt egy ilyen hármas diagramos ábra van, az a fenntartható, ami környezetvédelmi, gazdasági és társadalmi fejlődés, fenntarthatóság szempontjából is megfelelő, ezt próbáljuk elérni, vagy próbálja elérni a társadalom. A másik ábra pedig azt mutatja, hogy az ökoszisztémán alapul a társadalmunk, hogyha az ökoszisztéma összeborul, összedől, nincsenek a emberi életnek meg a feltételei a Földön, akkor nyilván a társadalom is véget ér. Hogyha a társadalom még működik, akkor a gazdaság összedőlhet, tehát szoktak lenni ilyen gazdasági világválság, ugye nemrég is volt egy kisebb, nagyobb valamilyen szintű, illetve ez a Covid-járvány is azért a gazdaságot egy kicsit megpiszkálta, és ennek egy részeleme a pénz, ezt nem szokták így mindig kiemelni, ebben az ábrában így megvolt. És a mezőgazdaság mit jelent? Ugye ezt mindenki tudja, de azért fogalmazzuk meg. Tehát a mezőgazdaság az magában foglalja a földművelést, növénytermesztést és az állattenyésztést. Ide tartozhat még ide tartozik is mindenképp a kertművelés, gyümölcstermesztés, zöldségtermesztés, szőlők, tehát azok a területei a földnek, ahol az ember szánt, vet és a saját céljaira néhány növény vagy állatfajt tart fenn, és ezeket utána elsősorban élelmezési célra használja. Ami a mezőgazdaságnak jellemzője, az például az, hogy több ezer éve megvan, tehát a szántóföldi növénytermesztés az legalább 8-10 ezer éves dolog, ebből az időszakból vannak róla bizonyítékok, lehet, hogy nyilván még korábbi. Nagyon nagy a terület igénye, és a természetes életközösségeket erősen átalakítja ez a tájhasználat. Tehát ahol búzatábla van, ott nem fog nekünk tölgyfa nőni, ott nem fog szarvasbogár élni, tehát tulajdonképpen legyaluljuk az eredeti természeti környezetet, de azért mégsem annyira rossz a helyzet, mint hogyha mondjuk lebetonoznánk az egészet és építenénk oda valamilyen épületet, illetve meg is szoktuk a jelenlétét. Tehát abban a 10 000 évben, amióta az emberiség gazdálkodik, azóta folyamatosan nem csak erdőben él, nem csak természetes gyepeken él, bár éppen
Magyarországon is már inkább ezek a gyepterületek is fenntartottak, tehát valamilyen művelés alatt állnak, legeltetik, kaszálják őket, különben a gyepterületeknek a nagy része legalábbis a hegyi gyepeknek, dombvidéki gyepeknek beerdősülnének. Hogyha összességében beszélünk a fenntartható mezőgazdaságról, akkor felmerül, hogy mitől is lehet fenntartható egy gazdaság, tehát mit akarunk fenntartani. Azt akarjuk fenntartani, hogy megtermeljünk ennyi élelmiszert, vagy hogy pont itt legyenek a szántóink, vagy hogy ne éhezzen senki, vagy hogy pont úgy nézzen ki a mezőgazdaság 50 év múlva, mint most. De ugye most se úgy néz ki, mint 50 évvel ezelőtt. El kell azon is gondolkozni, hogy az élelmiszer igénynek a biztosítása, ugye ez a mezőgazdaságnak a funkciója, tehát ezért létezik, hogy biztosítsuk az élelmet az emberiségnek. Ez milyen népesség számára szükséges? Hogyha az emberiség mondjuk 50 év alatt a 5-szörösére nő, akkor 5-ször annyi mezőgazdaságra lesz szükségünk, és akkor a mostani mennyiség az nem fenntartható, vagy legalábbis problémát jelentene. Hogyha a népesség összeomlik, 10 annyian vagyunk, akkor pedig a szántók nagy részét föl lehetne hagyni, és lehetne ott gyönyörű, szép, nem tudom én, erdőket telepíteni. Tehát önmagában egy-egy ágazatnak a fenntarthatóságáról beszélni szerintem nem lehet. Meg kell nézni a társadalmi folyamatokat és egyéb globális folyamatokat, hogy miért van erre szükség. Fenntarthatóságnál még az is egy probléma lehet, hogy a környezeti hatások azok többé-kevésbé átválthatóak. Tehát, hogyha a mezőgazdaságnál megnézzük, hogy mennyi mondjuk szennyező anyagot juttathat a levegőbe, mondjuk metánt, hogy a klímaváltozás még ne legyen súlyos, akkor lehet úgy alakítani, hogy nem a mezőgazdaság fogja kijuttatni a üvegházhatású gázt, hanem mondjuk a vegyipar. Vagy nem üvegházhatású gázt fogunk kibocsátani, hanem elszennyezzük a talajt. Tehát arra is figyelni kell, hogyha egy-két dolgot kiemelünk, hogy fenntartható akkor a mezőgazdaság, ha és megfelel ennek a 4 pontnak, akkor lehet, hogy a másik 96 pont, amiről nem volt szó, eddig nem emeltük ki, mert nem akkora akut probléma, ott lesz nagyon rossz hatás, tehát figyelni kell az összképre is. Illetve egy nagyon érdekes kérdés még szerintem, amikor nagyjából 20 éve az egyetemen tanultam erről a témáról, akkor ugye az is egy téma volt, hogy a vidéknek milyen az eltartó képessége, tehát akkor fenntartható a mezőgazdaság, hogyha a vidéki lakosságot ellátja munkával, és biztosítja az ott élő embereknek a életét, életminőségét, ahogy ezt biztosította is az előző évszázadokban. Nyilván egyre kevésbé, tehát városiasodik a világlakossága, nem is csak a magyar. És most belemennék az előbb felvetített témákba egyesével, hogy pontosan mire is gondoltam, vagy miről lenne szó. A környezeti fenntarthatóság az több problémát takarhat, vagy jelenthet. Az egyik az az élőhelyvesztés. Ugye említettem, hogy a mezőgazdaság az nagy területigényű ágazata az emberiségnek, ez az, amire a legtöbb területet elhasználjuk. Lesz majd később szó róla. Probléma még a talajpusztulás. Ez részben azt jelenti, hogy a víz lemossa a talajt, hogy a szél elhordja a talajt, de a talajt pusztítják például a növényvédőszereknek a maradékai is, megjelennek ott szennyező anyagként, és ennek hosszú távú káros hatása van a talajnak a ökoszisztémájára. Egyes tápanyagok feldúsulhatnak a talajban, illetve nagyobb probléma, hogy a talajvízben, például a nitrogén, illetve vannak olyan tápanyagok, tápelemek, amelyek eltűnnek a talajból, mert nem pótoljuk vissza, és a termesztett növényeink kiszedik azokat a számukra egyébként szükséges mikroelemeket, amik ott vannak, és később ez a termesztés feltételeit, növénytermesztés lehetőségeit jelentősen lerontja. A vízkörforgást is megzavarja a mezőgazdaság, néha csak kismértékben módosítja, de van olyan eset, amikor nem jobb a mezőgazdaság, mint a kőolaj bányászat, kőolaj felhasználás, ugyanúgy fosszilis vizet használ el. És kockázatok is vannak a mezőgazdaság fenntarthatóságával kapcsolatban, amik nem csak a mezőgazdasághoz kapcsolódó kérdések, hanem más ágazatokkal való kapcsolatokat is jelentenek. Ilyen olyanok, amik lehet, hogy nem jelentenek majd problémát, de mégis egy kockázati tényezőt jelentenek. Ilyen például a termesztett növényeknek a köre, hogy milyen fajokat, milyen fajtákat, milyen mennyiségben termesztünk, a génmanipuláció,
az éghajlatváltozás, illetve a nemzetközi kereskedelem, ami még érdekes lehet. Társadalmi fenntarthatóságot is említettem, hogy ez is egy pillér a fenntarthatóság egészének. Itt ugye az élelmiszertermelés hatékonysága az, ami megfelelő kell, hogy legyen, nem tartható fenn a mezők, vagy nem tekinthetjük fenntartható mezőgazdaságnak azt, amikor nincsen elég élelmiszer, illetve a népességtartó, megtartó képesség, munkaerőigény. Illetve a gazdasági fenntarthatóságról is érdemes pár szót váltani. Olyanok-e az élelmiszerárak, amit meg tudnak fizetni az emberek, milyen támogatásokkal működik a mezőgazdaság, ez fenntartható-e évtizedeken keresztül, illetve megvannak-e a pénzügyi forrásai, humán erőforrásai, amit ugye ezekből ki lehet fizetni, annak, hogy a mezőgazdaság az folyamatosan alkalmazkodjon a természetszerűleg változó körülményekhez, változó igényekhez. Először az élőhelyvesztésről hoztam egy ábrát. Napjainkban talán ez a legérdekesebb, vagy leggyakoribb, hogyha egy trópusi esőerdőt nézünk, ez a képnek a jobb felső sarkában van, látszik, hogy nagyméretű fák vannak, változatos összetétellel, itt mindenféle trópusi élőlények élnek, hatalmas a biodiverzitás, mindenki tudja, hogy Amazónia az a, nem tudom, világ egyik tüdeje, nagyon fontos a szempontunkból. Ezt az erdőt kiirtják, és olajpálma ültetvényt telepítenek, ezek még fiatal növények, később azért ezek is összeér majd a lombkoronájuk, mint az esőerdőnek, de egyen fák vannak egyesével sorba, ezt az olajpálmát utána leszületelik, és árusítják a világban, akár Európában is, kozmetikai alapanyag, élelmiszer alapanyag, tehát felhasználjuk itt is. Jelentős probléma, de hogyha belegondolunk, akkor az zajlik most a trópusi vidékeken, Brazíliában, Indonéziában, Afrikában még nem annyira, de nyilván ott is fog néhány évtizeden belül nagy mértékben, ami Európában lezajlott már néhány ezer évvel ezelőtt. Ez a terület, vagy térkép azt mutatja zöld színnel, hogy hol vannak a mezőgazdasági területek a Földön. Látszik, hogy Európában, ahol ezer éve azért kifejezetten civilizált földművelő népességgel, ugye előtte a Római Birodalom is hasonló volt, Indiában is több ezer éves a kultúra, vagy Kínában, nagyon jelentős a mezőgazdasági területeknek az aránya, természeti terület az alig-alig van. Tehát ami miatt most így esetleg siránkozik a föld, hogy Brazíliában mi történik, az itt már megtörtént. Ennek ellen nyilván probléma, hogyha ott élőhelyeket vesztünk el, de itt sincsenek meg a természetes élőhelyek. Magyarországi adatok ezen a ábrán láthatók. Ugye Magyarország az 9,6 millió hektár területű, tehát nagyjából 9,5 millió hektár, ennek valamivel kevesebb, mint a fele szántó terület. Tehát ez olyan terület, amit minden évben kimegy a traktor és fölszánt. Ott semmilyen eredeti vegetációból származó növény nem található meg, és igaziból a eredeti állatvilágnak is csak nagyon kevés része az, ami nyilván kártevőként meg tud ezen a területen élni. Esetleg madarak beköldhetnek, táplálkozhatnak, de nem jellemző. Gyep területeknek az aránya az 0,8 millió hektár, van még kert is. Összességében Magyarország területének több, mint a fele mezőgazdasági terület. Tehát a természetes eredeti ökoszisztémából a felét azt gyakorlatilag kiirtottuk azért, hogy meglegyen a mi élelmiszerünk. Van még Magyarországon erdő is, egyébként ennek is szerintem nagyjából a fele az inkább ültetvény, tehát szépen sorba vannak az egyenfák, nagyon kevés élőlény találja meg a életfeltételeit mondjuk egy telepített akácosban, vagy egy telepített nyárerdőben. Tavak és nádasok azok többé-kevésbé természetesebb állapotúak még most is, nyilván egy halastó az kevésbé, de mondjuk a Velencei tó, Fertőtó, nádvilága az most még egy biodiverzitás szempontjából kedvező területnek számít, illetve viszonylag nagy arányú, nagyjából 20%-os azon területeknek az aránya, amiket kivettek a művelés alól. Ez nagyobb rész azt jelenti, hogy oda település épült, autóutak épülnek,
szeméttelep épült, kisebb részt pedig ilyen kivett területekben vannak talán a fokozottan védett területek is. Egy pillanat. És most a talajpusztulásról beszélnék. Ez a térkép azt mutatja, hogy mennyire érinti a világ területeit a talajpusztulás. A piros azokat a területeket jelenti, ahol a talajpusztulás komoly probléma, tehát a mezőgazdaságot erősen korlátozza, korlátozhatja, hogyha nem figyelnek oda rá. A sivatagi területek mellett a szélerózió jelenthet problémát, ugye elviszi a szél a vékony talajréteget, amikor kiszárad a talaj. A Kárpátok vonulatánál, a Kárpátok vonulatánál, Alpoknál, ott pedig inkább a lemosódás jelentett problémát, a vízerózió, meredek hegyoldalakon, hogyha növénytermesztés folyik, akkor lemosódik a talajon. Trópusi területeken is, ahol intenzívebb a csapadék, ott ez jelenthet leginkább problémát. Magyarországon a talajpusztulásnak leginkább azzal a formájával találkozhatunk, hogyha autózunk vagy vonattal közlekedünk az országban, akkor van egy szántó terület, ami még nincsenek növények, és ilyen foltos lesz. A sötétebb folt az a eredeti talajréteget jelenti, a világosabb pedig azt a részt, ahonnan már a talajnak a termékei humuszban gazdagabb, sötétebb része lemosódott. Ez termőhelytől függően lehet, hogy csak 20 centi volt, meg az is lehet, hogy 70 centiméter volt. Az előző évek gazdálkodása folyamán, ez ugye Magyarországon, mióta szántó terület hasonló, az nagyjából egy 150 éve lehet. Előtte is nyilván voltak már szántók, de azóta talán nem változott olyan nagy mértékben. Tehát az előző néhány évszázadnak, vagy több évtizednek a folyamányaként innen erről a területről lemosódott mondjuk 40 cm-nyi talaj. Itt ugye világosabb a felület, ahogy ránézünk, és az azt ered, tehát ez annak az az oka ennek, hogy ugye nincsen benne humusz, rosszabb a talajnak a víztároló képessége, rosszabb a tápanyag szolgáltató képessége, kevesebb termés fog rajta teremni. Tehát, hogyha így művelnénk a területeket, hogy folyamatosan minden évben mondjuk egy centi talaj eltűnik róla, akkor az nem fenntartható, mert nem fogja megérni termelni. Nagyon sokat kellene műtrágyázni, amit szintén lemosna az eső, tehát az egész egy szélmalom harcává. Hasonló probléma lehet itt az első képen látható vízeróziós kép. Itt ugye egy meredek lejtőn gazdálkodott valaki, én is láttam ilyet, tehát hasonlóan mély nagy árok kialakulhat egy dombvidéki területen, elindul az eső, és amikor nincsen rajta növény, akkor egy ilyen vékony kis patakként elkezdi kimosni a talajt, és utána egyre erősebben, egyre intenzívebben mossa el a, nem is csak a talajnak a felső termékei rétegét, hanem még az alapkőzetet is ki tudja mosni, és hatalmas árkot tud vágni egy-egy vízmosása a szántó területbe. Nyilván ez is egy fenntarthatatlan dolog, hogyha ilyenek szabdalják a szántókat. De van megoldás, tehát nem kell megijednünk attól, hogy van ilyen megoldható a helyzet. Tehát én úgy gondolom, hogy fenntartható mezőgazdaságot csinálni némi tudással azért lehet, tehát nem egy reménytelen dolog. Talajkímélő gazdálkodásra van szükség. Ez azt jelenti, hogy a szántás mennyiségét azt minimálisra kell csökkenteni. Vannak olyan növények, amelyek alá mindenképpen muszáj szántani, hogy rendesen teremjenek, mondjuk egy burgonyának fontos, de vannak olyan növények is, amiket direktvetéssel is lehet termeszteni. Ez azt jelenti, hogy nem szántanak előtte, hanem esetleg föltárcsáznak a talajt, vagy valamilyen az előző növénynek a szármaradványait eltüntetik, elegyengetik, és abba egy erősebb betű készülékkel tudják belevetni a magot, soha nincsen nagyon megbolygatva a talaj, és abból tud kifejlődni a következő termesztett növény. Vannak olyan növények is, amelyeket talajvédőnek neveznek, azaz jobban védik mondjuk a csapadéknak a mosó hatásától a talajt, vagy a szél hatásától. Ugye mindenki látott már mondjuk hagymát, el tudjuk képzelni, hogy a hagyma az nem egy talajvédő hatású növény, hogyha valaki hagymaültetvényt rak egy meredek területre, az egész le fog mosódni. Ellenben, hogyha valaki oda
mondjuk mezőgazdasága, gyepgazdálkodás is, gyepet telepít, vagy lucernát, vagy esetleg búzát. Ezek sűrűbben lévő növények, és nem tud úgy lemosódni a talaj közöttük, tehát ilyen területen érdemes ilyeneket termeszteni, illetve a lejtőszöget is figyelembe kell venni. Nagyon meredek lejtőkön föl kell hagyni teljesen a szántásos talajműveléssel, hogyha kicsit kisebb a lejtőszög, akkor nem a lejtő irányába kell szántani, ami már ugye kicsi barázdákat jelent a csapadéknak, amin le tud rohanni a domboldalról magával üve a talajt, hanem hogyha erre merőlegesen szánt a gazdálkodó, akkor apró kicsi ilyen mikrolépcsőket hoz létre a területen, és a csapadékvíz az nem lezubog a domboldalról, hanem beszivárog a talajba, és később ezt a növények fel tudják használni, nem jelentkezik olyan talajkárosodás. És vannak jó példák is, egy nem meglepő módon egy növényvédőszer gyártó cég végzett kísérleteket nagyjából 15 évvel ezelőtt Magyarországon is, Európa más országaiban is arról, hogy hogyan lehet szántás nélkül gazdálkodni. Korábban azt tanították, hogy a talajnak a szerves anyag készlet az nagyon lassan épül fel, nehezen növelhető a humusztartalom a talajban, ami ugye egy jó dolog lenne, hogyha lenne benne sok humusz. A vizsgálatokban ez a cég néhány év alatt jelentős mértékben, talán egyharmadával megnövelte a talajnak a humusz tartalmát, nem volt szántás, a növényi maradványokat visszatárcsázták, és folyamatosan egy ilyen, mondjuk azt, hogy mulcsréteg borította a talajt. Itt valami följött. Rendben. Tehát egy mulcsréteg borította a talajt, és nem volt lemosódás, növényvédő cégnek meg az volt benne a pláne, hogy ugye így a gyomok ellen, kártevők ellen csak növényvédőszerekkel lehetett védekezni, ugye a szántás, tárcsázás, tehát a mezőgazdasági munkák, azok a gyomokat elpusztították volna, gombák nem jelentek volna meg annyira, mert ez egy párásabb mikroklímát jelentett, ami egyrészt a növénynek jó, mert nem szárad ki olyan könnyen, jobban tud fejlődni, másrészt a kártevő gombáknak is jó, tehát a gombabetegségek azok jobban megjelenhettek, de a termésben megfelelő növényvédelemmel nem volt probléma, és a talaj az meg kifejezetten javult ebben az időszakban, tehát lehet alakítani a dolgokon. Bocsánat, szermaradékok a talajban. Ugye említettem, hogy a növényvédő szereknek a maradványai benne maradnak a talajban. Néhány évvel, vagy hát lehet, hogy már 10 is van ez a néhány év, találtak olyan tököt Magyarországon, aminek a magjában DDT volt, a magjában lévő olajban, és nem azért, mert a gazdálkodónak, nem tudom, volt a raktárban, dugiban, még nem tudom én, néhány tasaknyi DDT, amit már több mint 50 éve betiltottak, és ezzel szórta volna meg a kártevők ellen a tökjét, hanem benne maradt a talajban. A tök az valahogy felszedte a gyökerével, és a benne lévő tökmag olajban elraktározta, amit ki tudott már mutatni egy vizsgálat. De nem csak a DDT-ről lehet szó, vannak olyan növényvédőszerek, például a gyomírtó atrazin, ami a talajvízben nagyon-nagyon lassan bomlik le, ezt a növényvédőszert is már betiltották Magyarországon, és néhány éve, talán 5 éve derült ki, hogy még meg nem van annyira a talajvízben, hogy éppen a Gödöllői Agrártudományi Egyetemen a csapvízben kimutatható volt, beraktak egy új kutat a egyetemnek a vízellátására, és a hallgatók, illetve hát a egyetemnek a dolgozói, vagy a konyhája is talán nem tudni, hogy mennyi ideig ebből a vízből fogyasztott. Nyilván, amikor ez kiderült, akkor ezt leállították, és más kutakból tiszta vízzel látták el az intézményt, de megtalálhatóak ezek. Tehát lehet azt mondani, hogy jó, hát nem onnan van az ivóvíz, meg ilyesmi, bekerülhet, vagy legalábbis kockázatot jelent. És ezek a szermaradványok ugye nem csak a célszervezetekre jelentenek problémát, nyilván nem lett most mindenki mutánsa egyetemen ettől a szennyezéstől, de növelheti a különféle megbetegedéseknek a kockázatát, nyilván hatóanyagtól függően másképp. Viszont az a jó hír, hogy azokat a növényvédőszereket, amelyek perzisztensek, azaz állandóan ott maradnak a talajban, nem bomlanak le néhány héten, hónapon belül, hanem évtizedekig megvannak, azokat fokozatosan kivonták már a forgalomból, tehát ez a probléma talán nem fog a későbbiekben ugyanilyen mértékben megjelenni, vagy legalábbis enyhülhet.
közben valami, ja igen, így tudok lépni. Tajnak a tápanyag tartalmát is felvetítettem, hogy az is egy probléma lehet. Ilyen például a túlzott műtrágyázás. Ugye a műtrágyában elsősorban, vagy legnagyobb mennyiségben nitrátokat adagolnak a növényeknek. Ez azonban nagyon jól mozog a vízzel, esik egy nagyobb eső, és ez a nitrát ez a domboldalon lefolyik részben, illetve befolyik a talajvízbe, a talajvizet szennyezi el. Hogyha valakinél otthon a kertben, vagy telken van egy olyan kút, ami ilyen ásott kút, akkor ugye az a talajvízből szedi a vizet, és ez általában szennyezett. Részben mezőgazdasági forrásból is szennyezett lehet, részben meg nyilván az embereknek a saját tevékenysége is, amikor nem volt még csatornázás, akkor a szennyvíz szikkasztás miatt is elszennyeződhetett, tehát abból nem érdemes sehol senkinek inni, vizsgálat nélkül különösen nem. Illetve ezek a műtrágyák bekerülnek a természetes vizekbe is, folyóinkba, tavainkba, ahol pedig vízvirágzást, eutrofizációt okozhatnak. Ez azt jelenti, hogy elszaporodnak a mikroorganizmusok, növényi plankton a természetes vizekben, amire azt mondhatnánk, hogy hát ez tök jó, mert burjánzik a természet. Egyrészt igen, másrészt, amikor nyáron nagyon meleg van, akkor a vizek amúgy is kevesebb oxigént tudnak megkötni, és ez a kevés oxigén, ez pedig a éjszaka folyamán elfogy, mert a növények akkor, ugye ők is oxigént fogyasztanak, és a halak azok elpusztulnak tőle, tehát végül összeomlik ennek a kis tónak mondjuk a ökoszisztémája, élő világa attól, hogy elszaporodtak benne a vízi növények a bemosódó műtrágyák miatt. Tulajdonképpen úgy érzem, hogy ez is megoldódni látszik. Egyrészt most már elkezdett figyelni a mezőgazdaság, természetvédelem arra, hogy azért ne folyjanak be annyira könnyen a műtrágyák a tavakba, tehát a Balaton körül is már megoldott, hogy ne folyjon be oda a növénytermesztésnek a maradéka. Precíz gépek vannak, amelyek már remélhetőleg nem úgy szórják, tehát nem tudom, lapátszámra szórják a műtrágyát össze-vissza egy kupacra, hanem nagyon pontos adagolás van, és talán egyre jobban figyelnek rá a gazdálkodók is, illetve egy másik esetünkben szerencsés dolog, hogy a műtrágyáknak az ára az folyamatosan növekszik, energiaigényes ezeket előállítani, költséges dolog, tehát a gazdálkodó is figyel rá, hogy ne a természetbe szórja szét, pocsékolja, hanem mindegyiket a növények tudják felvenni. Egyébként a műtrágyák is változnak, tehát vannak olyan típusok, amelyek szépen lassan adják le a nitrogént, és mindig a növény igényének megfelelően kerül a talajba, nem pedig egyszer hirtelen, amikor kimosódhatna az összes. Ez talán az átlag ember leginkább a C-vitamin tabletták reklámjából láthatja, ott is ugye szokták reklámozni, hogy szépen lassan adja le a C-vitamin, nem hirtelen, hogy kipisíj. Bocsánat. Mikroelemhiány. Ugye a növény, ahogy növekszik, meghatározott arányban kellenek neki a különféle tápelemek. Tehát kell neki mondjuk 10 egység nitrogén, mondjuk 5 egység foszfor, mondjuk 3 egység kálium, meg kell 1 egység mondjuk mangán. Amit nem szoktak a gazdálkodók kiuttatni a hagyományos műtrágyázás során, és ez hiányként megjelenik. Erre is van megoldás, és alkalmazzák is a gazdálkodók a talajt, illetve a növényeket lehet elemezni, hogy milyen mikroelemből mennyi van bennük, megfelelő ez az arány, hogyha valami hiányzik, akkor az speciális készítményekkel pótolható, és a növények ugyanúgy fognak nőni, nem jelentkezik a gazdánál egy hatalmas költség, és igaziból környezeti problémát se jelent. Persze a természetes, hagyományos megoldás az eredetileg az volt, hogy szerves trágyát juttattak ki a területre. Hogyha volt egy hektár területe valakinek, azon bármit termesztett, mondjuk valamilyen takarmány növény, megetette egy állattal, és annak a trágyáját visszavitte, akkor nagyjából pont ami kikerült a területről, pont az vissza is került, tehát nem volt semmiből hiány többlet. Nyilván amikor ez már nem működött rendesen, akkor megjelent a hiány egyes mezőgazdasági területeken, hogyha nem került vissza az a szerves trágya, máshol meg a keletkezett alomanyag, emberi ürülék, az pedig problémaként jelent meg. Ez ugye manapság már nem nagyon
működik a szerves trágyázás, nehezebben adagolható, problémásabb. Nyilván jó lenne, hogyha működne, de ennek azt hiszem, hogy technológiai, költségvetési nehézségei vannak. Vízkörforgás zavara. Ha hirtelen ránéz az ember a ábrára, akkor lát egy ilyen szürkés-barna bőrszínű területet, amin kicsi zöld pontocskák vannak. Ez egy sivatagról készült légi felvétel. A zöld pontocskák pedig olyan öntöző berendezések, aminek a közepén följön egy cső a talajból, és körbe van egy ilyen körkörösen forgó öntöző rendszer, ami szépen megy körbe folyamatosan a területen, meghatározott időszak alatt, mondjuk egy fél nap alatt körbeért, és az alatt locsolja azt a kört, amiben körbe megy. Ezt bevetik valamilyen növénnyel, húzával, és így szépen terem az egész. Na ez az, ami a kőolaj kitermeléshez hasonlít, ugye a talajnak a mélyebb rétegeiből hozzák fel ezt a vizet, ahol akár hatalmas vízkészletek is lehetnek, tehát a Szahara alatt nagyon nagy vízkészletek vannak. Nem olyan sivatagos az egész alul is, mint ahogy fönt látszik. Lefúrnak mélyre, akkor nagyon nagy mennyiségű víz jött elő, tehát akár növényt is lehet termeszteni, viszont ez a nagy mennyiségű víz a intenzív felhasználás hatására elfogyhat előbb-utóbb. Az, hogy pontosan mennyi és pontosan mikor fogy el, azt ugye nehéz tudni. Aki ezzel foglalkozik, annak nyilván van rá valamilyen szakértői vizsgálata, becslése, de nem biztos, hogy ez a jövő útja. Mi lehet a megoldása vízkörforgás ezen zavarának megoldására? Az egyik a víztakarékos művelés. Magyarországon is lehet úgy is szántani, hogy nagyon sokat párologtasson el a talaj nedvességet, és gyorsan kiszáradjon. Lehet olyan termesztésmódokat választani, mivel viszont ez csökkenthető, tehát tovább elég az a természetes vízmennyiség a talajban a növények számára, ami ott van, nem párolog el olyan gyorsan. Hogyha öntözni kell, akkor a előbb mutatott ilyen nagy szórófejes öntözéshez képest sokkal jobb hatású a csepegtető öntözés. Ez ugye apró cseppekként folyik a víz a növény gyökeréhez, leginkább, sőt, hát teljes mértékben olyan növényeknél használható, amik vagy nagyon nagy értéket állítanak elő, mondjuk a üvegházban a paradicsompalánták, vagy pedig fix helyen vannak, nem kell őket mozgatni, és mégiscsak, tehát az is egy nagyobb érték, mondjuk egy gyümölcsösnél, ahol egymás mellett vannak az apró fák, azokat is lehet csepegtető öntözéssel öntözni, mondjuk a búzatáblán nem nagyon működne a megoldás. De ilyenekkel viszonylag kevés vízzel is nagy termésmennyiség előállítható, szárazságtűrő növényfajokat, illetve növényfajtákat kell termeszteni. Ezek ugye nagyobb ráfordítást tesznek arra, hogy intenzívebb legyen a gyökérnövekedés, jobban fel tudják venni a vizet, kisebb mértékben párologtatnak, tehát búzát is lehet olyan fajtát találni, aminek nagy a vízigénye, és olyat is, ami szárazságtűrő, de mondjuk a búzához képest a köles vagy a cirok az sokkal kevesebb vízből is fel tud növekedni. Rövidebb ideig szükséges számára, hogy víz legyen, mert rövidebb a növekedési ciklusa, és hogyha fél évig teljesen száraz a terület, mondjuk kölest akkor is nyugodtan lehet termeszteni, hogyha másik fél évben van valami csapadék. Illetve az is lehet a vízkörforgásra a megoldás, hogyha a termőterületet jól választja meg az ember. Tehát, hogyha a sivatag valamerre terjeszkedik, akkor természetszerűleg ott nehézséget jelent majd a növénytermesztés. A sivatag az egyébként terjeszkedett éppen a növénytermesztés miatt is, de viszont a klímaváltozás miatt egyre északabbi területek válnak arra alkalmassá, hogy ott mezőgazdasági művelést folytassunk. Tehát itt is egy kérdés, hogy mit akarunk fenntartani. Hogyha azt akarjuk fenntartani, hogy pont olyan növényeket termesszünk, amiket most termesztünk, vagy amiket 50 éve termesztettek, akkor az nem fog működni. Tehát, hogyha valakinek van egy nagyon jó tájfajtája, ami ott nála tökéletes, vagy a nagypapájának tökéletes volt, de nála már kezd kicsit kiszáradni, ez az unokájának lehet, hogy nem lesz jó, és lehet, hogy neki egy szerb vagy egy bolgár gyümölcsfajtát kell majd termesztenie, ugyanolyan finom lesz az a szilva mondjuk, csak jobban fogja bírni a szárazságot, és mondjuk kevésbé a, nem tudom, a fagyot vagy az elöntést. Tehát megvan, úgy gondolom, hogy sok mindenre a megoldás, hogy meg lehet találni. Milyen kockázatok vannak?
Az egyik az a növények diverzitásának a csökkenése. Ugye, hogyha egy növényfajt termesztenénk a Földön, még hogyha ez termi a legnagyobb mennyiséget is, egy kockázatot jelentene, megjelenik egy betegség, ami elpusztítja, akkor nem tudunk mit tenni. Hogyha ez a betegség gyorsan jelenik, akkor végképp nem tudunk védekezni. Ez ugye most a koronavírus járvány miatt kiderült, hogy még az embernél se lehet védekezni egyik pillanatra a másikra egy betegség ellen, termesztett növénynél még kevésbé. Minél változatosabb a termesztett növényeknek a fajta köre, tehát hogyha nem csak búzát, kukoricát meg rizst termesztenek az egész világon, hanem nagy mennyiségben termesztenek, nem tudom én, maniókát, meg burgonyát, meg csicsókát, meg köles, meg cirkot emberi fogyasztásra, és akkor hogyha az egyik típusú növény kiesik, akkor az még nem is jelent egy nagy problémát, mert a többiből pótolható, mindenkinek jut is, marad is. És ez a növényfajtáknál is igaz. Tehát a különböző fajtáknak más-más a betegség ellenálló képessége. Van olyan almafajta, mondjuk talán az ismertebb, ami nagyon érzékeny a varasodásra, vagy a lisztharmatra, és vannak olyan almafajták, amelyek ezzel szemben rezisztensek, nem is kell őket permetezni, és ugyanolyan szép termést, tehát teljesen szép termés, egészséges termést adnak. Hogyha csak ilyen rezisztenseket termesztenénk, az ezekre a betegségekre jó lenne, de esetleg, hogyha jön egy újféle betegség, akkor lehet, hogy pont ezek lesznek ellene fogékonyak, tehát ebből a szempontból jobb a diverzitás, és ez az utolsó évtizedekben globális viszonylatban csökkent. Ugye egyre inkább néhány cég kezében összpontosul a termesztett növényeknek az előállítása, a fajtanemesítés, és nekik az az érdekük, hogy olyan fajtákat állítsanak elő, olyan búza, kukoricafajtát, ami az egész világon, vagy a világnak a nagyon nagy részén jól működik, és nagy termést ad le, és ott tudják termeszteni a gazdálkodók. És ezek olyan búza, meg kukoricafajták, amik tényleg nagy termést adnak le, tényleg jól bírják a klimatikus körülményeket, tehát nagy haszna lehet a gazdálkodók, viszont hogyha egyszer bejut a krak, akkor az nagyobb területet érinthet. Másik kockázat, amiről olyan 5-10 éve volt, inkább 20 éve sok szó, ez a génmódosítás, GMO. Az előző években erről már kevesebbet lehetett hallani. Ugye több mint 20 éve köztermesztésben vannak, a világon a termesztett szójának, repcének nagyon nagy aránya, de a kukoricánál is jelentős a génmódosított növényeknek az aránya. Láthatóan nem dőlt össze emiatt a világ. Én arra satszolnék, hogy ezután se fog. Ugye az Európai Unióban tilos ezeket a növényeket termeszteni, de az USA-ban, Dél-Kelet-Ázsiának, Kelet-Ázsiának egyes részén, Kínában nagyon elterjedtek, de Dél-Amerikában is génmódosított szóját termesztenek, aminek jelentős része Európába érkezik állati takarmányként. Nem biztos, hogy tudunk róla. Nem biztos, hogy fontos kérdés. Nyilván egy kockázatot azért jelent, tehát nem mondhatjuk azt, hogy na hát ez tuti, hogy nem jelent semmi gondot. Pláne, hogy csak egyszer rossz szándékkal fog valaki belepiszkálni a dolgokba, de alapvetően ez egy növénytermesztési kérdésnek tűnik, hogy milyen fajtát használ a gazdálkodó, és eddig úgy tűnik, hogy mindegyik a célnak megfelelt. Természetesen, hogyha tehát vannak olyan problémák, amik ezeknél jelentkeznek elsősorban. Van olyan növényvédőszer és fajta kombináció, ami egy jelentős környezeti problémát okoz. Egyre több mondjuk gyomírtó kell az ellenálló fajtánál, mert a gyomok is ellenállóbbak lesznek vele szemben. Úgyhogy nem jelent mindenre megoldás, de lehetőséget és kockázatot is jelent. További kockázatok vannak még, ilyen például az éghajlatváltozás. Ugye ezt részben, itt alul írtam, a mezőgazdaság is okozza. Tehát hozzájárul a klímaváltozáshoz a mezőgazdasági tevékenység. Egyrészt az erdőkben, talajban megkötött széndioxid, az kimegy a légkörbe, amikor kiirtják ezt az erdőt. Itt Európában ugye az erdőket kiirtották mondjuk 1000 éve, Dél-Amerikában napjainkban írtják őket, és ami széndioxid a fában volt, az hús megy a légkörbe, ami a talajban volt, annak a nagy része megy a légkörbe, mert a műveléssel az ott lévő széndioxid, ott lévő humusz eloxidálódik, és abból széndioxid lesz, illetve a rizstermesztés során, illetve a kérődző állatok tartásánál nagy mennyiségű metán is a levegőbe kerül, ami
a széndioxidnál is erősebb üvegházhatású gáz. Tehát, hogyha, tehát a mezőgazdaság is hat a klímaváltozást, és éppen ez a kérődzőkből származó metán az, ami miatt környezetvédők szokták mondani, hogy vissza kéne fogni a tejtermékeknek, szarvasmarhának a tenyésztését, fogyasztását, mert a többi állati hús az ebből a szempontból jobb, de később lesz róla szó, hogy egyébként az állati termékek is problémásabbak. És az éghajlatváltozás az hat is a mezőgazdaságra egy reális problémaként, tehát hogyha minden évben pont ugyanolyan lenne az időjárás, akkor a gazdálkodónak csak föl kéne csapni a naptárat, azt mondaná, hogy április 13, mehetne végezni a akkor esedékes munkát, de ugye az időjárás változik, és a egymás utáni évek időjárása pedig az éghajlat, az is változik, tehát esetleg aszályosabb évek lesznek, mint korábban voltak, esetleg intenzívebb csapadékok lesznek, esetleg nem fogja már megérni az egyik területen a gazdálkodás, a másikon meg megéri. Az emberi szempontból, meg a helyi társadalomnak a szempontjából nagyon nagy probléma lehet, de globálisan, hogyha lenne egy értelmes, nem tudom én, összefogás, vezetés, kooperáció, akkor nem jelentene megoldhatatlan problémát. Tehát a termőhelyek azok lehet, hogy mozogni fognak. Ugye Dél-Olaszországban egyre kevésbé lehet termeszteni, mert gyakorlatban odaér a Szahara, tehát szárazodik az a rész. Más helyeken meg esetleg kiváló termőhelyeket lehet majd találni. Az időjárási szélsőségről beszéltem, és ez az éghajlatváltozás azért nem csak a mezőgazdaság fenntarthatósága szempontjából fontos, hanem ágazatoktól független probléma. Tehát ugyanúgy érinti a, nem tudom én, a lakásoknak a minőségét is, hogy ne főjünk meg nyáron, ugyanúgy érinti a árvízvédelmet, ugyanúgy érinti az egészségügyet, hogy a nyári kánikula alatt esetleg egy csomó beteg megjelenik, és azokkal kell valamit kezdeni, vagy a enyhébb tél alatt elszaporodik valamilyen betegség, és amiatt van probléma, tehát ez mindent érint, ez egy átfogó probléma, nyilván a mezőgazdaságot talán fokozottabban a többi szektorhoz képest. Kockázat még a globalizáció. Ez ugye azt jelenti, hogy a világnak azon a részén termesztenek egyes növényeket, ahol a legjobban lehet ezt termeszteni. Tehát cukrot azt mondjuk a legjobban a karibi térségben lehet előállítani cukornádból, Európa is tud előállítani cukrot cukorrépából, de drágábban. Magyarországon is leépültek a cukorgyárak, talán egy van még a korábbi, talán 6-7 helyett, mert a globális versenyben elvéreztek, tehát mi külföldről behozva mondjuk 200 forint egy kiló cukor, vagy 100, itthon termesztve mondjuk 300. Sarkítottam természetesen. És ez a specializáció, ez tehát egy szempontból előnyös, viszont akkor nagyon nagy szállítási igények jelentkeznek, ami egyrészt költség, másrészt környezetszennyezés jelent. Tehát Dél- vagy Közép-Amerikából idehozni a cukrot, az költséget jelent. Illetve kockázatot is jelent az ellátás biztonság szempontjából, hogy hogyha keresztbe fordul egy hajó a Suezi csatornán, akkor nem fog ide érkezni ugyanolyan gyorsan az a dolog, amit hoznak Ázsiából. Hogyha egy ország lezárja a határait egy másik előtt, mert nem szimpatikusak neki a szállítóik, akkor megint csak ellátási probléma lesz, vagy nem engedi ki a terméket. Tehát itt meg kell találni azt az egyensúlyt, tehát a legjobb gyakorlat nyilván az, hogyha kooperálnának egymással az emberek, hogy hol éri meg mit termeszteni, és mindenki azért mindent elő is állítson, hogyha elháríthatatlan technológiai vagy technikai probléma adódik, akkor mégse hajjon senki ilyen azért egy darabig, de tehát van előnye is, hátránya is. Most talán a világ, mintha kezdene arra hajlani megint, hogy elindul megint ez a lokalizáció, hogy nem mindent éri meg külföldről hozni, ugye ez a Covid járványnál derült ki, hogy nem biztos, hogy megéri egy gyárnak, hogyha az egyik alkatrészt ebben az országban, és ezen a kontinensen a másikat a másikon, harmadikat a harmadikon gyártják, ugye össze-vissza voltak lezárva az országok, nem lehetett összehangolni a működést, hogyha egy kupacban lenne minden, akkor nyilván egy szempontból költségesebben, más szempontból pedig biztonságosabban tudna működni az adott ágazat.
és nem mezőgazdasági kérdés, a globalizációval függ össze, hogy a trópusi termék előállítása az nagyon gyakran nem azoknak az országnak szól, ahol előállítják, hanem a fejlett országnak. Tehát nagyon, tehát a trópusi vidékeknek a erdőírtásai, azok nem arról szólnak, hogy a trópusi vidékeken az embereknek kevés az ennivalója, hanem arról szólnak, hogy a fejlett európai, észak-amerikai, kelet-ázsiai gazdagabb országban, akik meg tudják fizetni, szükség van az ott előállított termékekre. És tulajdonképpen ez is egy gyarmatosítás, tehát a európaiak, akár a magyarok is, az ő pénzükkel gyarmatosítják a mondjuk amazóniai esőerdőket, mert onnan van szükségünk, nem tudom, hogy ott termesztenek-e mondjuk mangót, hogy mangót fogyasszunk. Tehát ezzel szemben egy megoldás lett az, hogyha mindenki igyekszik a helyi termékeket preferálni. Itt ugye a szélsőséges nézet az lehet az, hogy mondjuk 50 kilométeren belülről, tehát csak helyi kistermelőktől vásárolok mondjuk zöldséget, ez megoldható akár Budapesten is, akár vidéken is. Egy kicsit, nem tudom, ilyen általánosabb hozzás, hogy magyar terméket preferálunk, vagy legalább európait, és azon kívül itt meg 13-szor meggondoljuk, hogy van-e szükség pálmaolajra, vagy jó nekünk a napraforgóra is. Az élelmiszertermelés hatékonyság is egy fenntarthatóság kérdés, tehát hogy elő tudunk-e állítani olyan mennyiségű élelmiszert, ami az emberiségnek kell. Nagyon-nagyon régóta felmerült már ez a kérdés, tehát évszázadokkal ezelőtt is kérdés volt, hogy elég lesz az élelmiszer a városiasodó népességnek. Időnként beütött a ménkű, tehát voltak időszakok, amikor nem, és aki akkor élt, annak nagyon kellemetlen volt, tehát Írország az szinte kihalt egy időszakban, amikor megjelent a burgonyavész, tehát elpusztult a krumpli, amire alapozták az élelmezésüket. Ugye egy növényt termesztettek, megjelent egy betegség, elvitte a termést, és Írország kiköltözött a világba, nagyon kevesen maradtak ott, nagyon sokan meghaltak. Tehát súlyos probléma volt, de összességében, ahogy nő a világ népessége, olyan ütemben, vagy talán még gyorsabban is nő az előállított élelmiszernek a mennyisége. Tehát éhezés van még a Földön, arányaiban talán egyre kevesebb ember ér, mennyiségében nyilván, ahogy növekszik a népesség, azért egyre többet. De ez az éhezés, ez nem mennyiségi kérdés, hanem elosztási probléma. Tehát több az elhízottak száma a Földön, mint az éhezőké. Nyilván elhízottak inkább a fejlettebb országokban vannak, ilyen szempontból egyébként Magyarország is, hát hogy mondjam, jobban teljesít, tehát sokan itt is többet esznek, mint amennyire szükségük van. Van felmérés arról is, hogy az ökogazdálkodás is elég lehet, tehát nem kell azt mondani, hogy hát, hogy élelmiszert előállítsuk, nagyon sok permetszert kell kiszórni, meg szennyezni kell a környezetünket. Nyilván ezt a ökogazdálkodásban érdekeltek, készítették ezt a vizsgálatot. Az biztos, hogy nincsen szükség nagy permetszer felhasználásra. Vannak olyan üvegházak, ahol nem a ökogazdálkodás miatt, hanem ténylegesen a megérése miatt használnak olyan ragadozó rovarokat, amelyek elpusztítják a kártevőket, használnak a beporzásra poszméheket, mert szebb lesz és több lesz tőle a paradicsom. Tehát az a konklúzióm, hogy a élelmiszerellátás azt tudja követni, eddig tudta követni a növekvő népesség igényeit, és a előrejelzések szerint a népességnek a növekedése a világ viszonylatban egyre inkább csökken, tehát még évtizedekig nőni fog, de egyre inkább a tehetetlenség miatt, ugye fölnövekednek a fiatalok, de most már nem jellemző az, ami még évtizedekkel ezelőtt jellemző volt, hogy egy nőnek 4-5-6-7 gyermeke születik inkább 1-2, vagy egyre kevesebb, és tehát nem gondolnám, hogy az emberek száma jelent itt a fő problémát. Milyen lehetőségek vannak az élelmiszer termelés hatékonyságának a növelésére? Tehát ezek nem biomódszerek, és még azt sem tudom, hogy környezeti szempontból megérik-e, tehát termesztő berendezéseket lehet építeni. Van olyan termesztő berendezés, ami egy hatalmas nagy csarnok, a polcokon több szinten állnak a
zöldségnövények, minden polcnak az alján van egy világító berendezés, ami az alatta lévő polcot világítja. Műtrágyázzák a növényeket, figyelnek arra, hogy milyen a hőmérséklet, nagyon figyelnek arra, hogy ne kerüljön be kártevő, tehát permetezni azt esetleg nem is kell. Figyelnek arra, hogy mikor születeljék le, milyen a hőmérséklet, milyen a páratartalom, és nagy termés eredmények elérhetőek egy zárt termesztő berendezésben is, ami akár fényt se kap. Hasonló ilyenek Magyarországon is vannak olyan paradicsom termesztő üvegházak, amelyeknél az üveg is úgy szórja a fényt, hogy az a paradicsomnak tökéletes legyen. Olyan a tápanyagellátás, nagyon magas az egész berendezés, ami szintén kedvező a termesztésnek, és egy négyzetméteren ez ugye egy asztalnyi terület, 30-40 kiló paradicsomot is lehet termeszteni benne, tehát ugye akinek kiskertje van, az tudja, hogy ehhez neki azért nagyobb területre van szüksége. Igen, következő egy pillanat. Itt az élelmiszer termelés, hogyha azt nézzük hatékonyságnak, hogy hogyan lehet ellátni x millió, milliárd embert, akkor az is lehet, hogy változni is fog a étrend. Ugye van ilyen műhús készítmény, ami most még nagyon-nagyon drága, de laboroknak a tucatjai foglalkoznak az, hogy hogyan lehet úgy előállítani ilyen hússzerű dolgot, vagy akár húst is, úgyhogy ne kelljen hozzá állatot tartani, jobb legyen az energia hatékonysága az egésznek, és ilyen kis, nem tudom én, itt ilyen petri csészében van az egész, olyasmi alakú, mint egy hamburger hús, rádobja a platnira, meg is lehet főzni. Illetve lehet, hogy a étrend az más módon változik. Ugye említettem, hogy a húsokkal több probléma is van. Az egyik az az, hogy minél hosszabb egy tápláléklánc, annál több energia veszik el. Ugye a növények a napenergiájából építik fel a szerves anyagaikat, és mi ezeket a szerves anyagokat esszük meg, bontjuk le, és ebből nyerjük azokat az energiákat, amik a mi életünkhöz szükségesek. Hogyha beiktatunk még egy-két fokozatot, mert ezt a növényt nem mi esszük meg, hanem megeszi mondjuk egy disznó, akkor sertés, ugye akkor ennek is a fenntartását biztosítani kell, tehát az eredeti 100 egységnyi energiából, ami a napból jött, nem 3 jut el hozzánk, hanem mondjuk csak 1. Tehát, hogyha kevesebb húst teszünk, akkor több embernek jut élelmiszer. Nyilván itt is meg kell találni az optimumot, tehát vannak, akik abszolút nem fogyasztanak állati terméket, nekik azért hiánybetegségekkel kell szembenézni, drága trópusi gyümölcsöket kell lenni, hogy mindent fedezni tudjanak, vagy vitaminkészítményeket. Nyilván a nagyon sok is az környezeti szempontból kerülendő, egészségügyi szempontból se biztos, hogy jó. De ezt lehet, hogy csökkenteni kell. Ugye a világnak a nagy része az sokkal kevesebb húst fogyaszt, mint mi Európában. Itt is ugye vasárnap volt a, nem tudom én, a húsos nap, és a többi nap nem biztos, hogy minden asztalra került. Most azért szinte minden étkezéshez, szinte mindenki tud húst tenni. De vannak más lehetőség is, vizsgálják azt, hogy a különböző algafajok hogyan használhatóak a étkezésben, ugye ebből az óceánokban nagyon nagy mennyiség áll rendelkezésre, illetve a rovarokat a világnak talán a nagyobbik fele fogyasztja, tehát a trópusi vidékeken elterjedt élelmiszernek számítanak. Európában idáig tiltott volt az Unióban, talán most, mint hogyha a szabályozás már megengedné, hogy, vagy legalábbis zajlanak erre irányuló lépések, hogy engedélyezett legyen a rovaroknak a kereskedelme, étkezési célú, nem tudom én, árusítása, és állítólag ezek energetikailag hatékonyabbak, mint hogyha más típusú húst tennénk, és egészségügyi szempontból pedig nem rosszabbak. Ugye említettem a munkaerőigény népesség megtartást, az tény, hogy az embereknek egyre nagyobb része költözik városokba. Ugye a középkorban még az embereknek mondjuk a 80%-ának a mezőgazdaságban kellett dolgozni, hogy el tudják látni a maradék 20%-ot, hogy elég feleslegük legyen, hogy másoknak is jusson a, nem tudom én, a papságnak, jusson a, tehát a világi vezetésnek, a királynak, jusson a hadseregnek táplálék, illetve az iparosoknak, és a mezőgazdaság az egyre inkább fejlődött, egyre jobbak lettek a technológiák, és egyre kevesebb embernek kellett a mezőgazdaságban dolgoznia.
Ma szerintem 1-2% dolgozik csak az országnak a mezőgazdaságban, tehát effektíve nincsen szükség arra, hogy vidéken legyenek az emberek, tehát lehet, hogy nem is baj ez a városiasodás. A másik pedig, hogyha mégis úgy gondoljuk, hogy vidéken is kell lenni embereknek, akkor nem biztos, hogy a mezőgazdaság az az ágazat, akinek kötelező, hogy munkát biztosítson számukra. Ugye a Covid alatt mindenki, vagy tehát többen megtapasztalhatták, hogy a távmunka az működik, vagy nem működik, sok területen működik. És hogyha fontos nekünk az, hogy vidéken éljenek emberek, akkor a távmunkásoknak éppen lehet vidéken is élni. Illetve egy másik dolog, hogy a mezőgazdaság gépesítése az nem állt meg, folyamatosan egyre jobb gépek vannak, és egyre kevesebb ember helyett dolgoznak, robotok vannak a üvegházakban, akik akár maguk szüretelnek, érzékelik, hogy melyik az érett paradicsom, robotok tudják művelni a földeket, tehát tudnak gyomírtani, tudnak szántani, beprogramozza a gazdálkodó a területet, és a robot végig meg megcsinálja, még jobban, mint hogyha ő ülne benne egy régi típusú traktorral, és őszintén szólva, tehát mindig, amikor mondják, hogy de hát a mezőgazdaság az milyen jó munka lehetőséget biztosít, tehát én nem sírnám vissza, tehát aki nagyon akar kukoricát kapálni, az csinálja, de szerintem kellemetlen tevékenység. Gazdasági fenntarthatóság. Ugye az ember az szeret panaszkodni, hogy valami drágább, mint tavaly, és effektíve igaza is van, tehát ma több forintba kerül egy liter tej, mint tegnap. Viszont, hogyha megnézzük, hogy a fizetésünkből, jövedelmünkből mennyit költünk átlagosan élelmiszerre, akkor az a tapasztalat, hogy az átlag embernél ez egyre kevesebb. Tehát ahogy iparosodik a világ, egyre több szolgáltatást veszünk igénybe, az élelmiszer az egyre olcsóbb. Ugye abban az időszakban, amikor a embereknek a nagyon nagy része mezőgazdaságban dolgozott, ott a tevékenységnek, a munkaidőnek a nagyon nagy része arra fordult, hogy ők előállítsák az élelmiszerüket. A másik nagy része arra fordult, hogy fölépítsék a házukat és fűtsenek, és másra nem nagyon jutott. Most a élelmiszerre Magyarországon átlagosan az emberek a jövedelmük 1/5 költik, Írország az egy szélsőségesebb példa, 10% alatti költséget jelent egy átlag embernek a napi táplálkozása. És a maradék összeget költi a lakásra, a nyaralásra, a kulturálódásra, a tanulásra, és a többi, és a többi. Tehát ebből a szempontból a élelmiszer az olcsónak számít. Nyilván a trópusi országban, vagy fejletlenebb országban ez a 20% nem 20%, hanem valamivel magasabb, de globális szinten én úgy gondolom, hogy az élelmiszer az nem volt soha ilyen olcsó. Bocsánat? Az EU-s költségvetésnek a körülbelül harmada az mezőgazdaságra fordítódik, ami viszont úgy gondolnám, hogy talán drága, viszont a képet árnyalja, hogy az Unió az a mezőgazdaságnak a egységesítéséért felelős, vagy tehát egységes támogatásáért, és nem oda tartozik mondjuk az oktatás, nem oda tartozik a nyugdíjak kérdése, tehát az államok ezt a, mondjuk azt, hogy jogukat vagy kötelezettségüket adták az EU-nak, és a hozzájáró pénzt is oda delegálták, de összességében egy-egy gazdálkodó bevételében jelentős szerepe van annak, hogy milyen támogatásokat kap az Uniótól, és hogy ez jó-e vagy nem, fenntartható-e vagy nem, ez én úgy gondolom, hogy egy szakpolitikai kérdés, tehát ugyanolyan kérdés, mint hogy fenntartható-e, hogy az egészségügyre, vagy az oktatásra, vagy a kultúrára ennyi százalékot fordít az állam. Hogyha úgy gondoljuk, hogy fontos, hogy olcsó élelmiszer legyen, akkor nyilván az állam, az EU ki kell, hogy fizesse ezt a pénzt a gazdálkodóknak, hogy ők elvégezzék a tevékenységet, és működhet a rendszer, tehát a oktatás is itt ugye Magyarországon ingyenes, vagy legalábbis olcsóbb, mint mondjuk Amerikában. Ott ugye más a hozzáállás. És úgy érzem, hogy a fejlesztési források is megvannak, tehát a gépesítés az halad, robotizáció halad, és a biotechnológia is halad. Ezeket ugyan lehet szitokszóként is használni, de én úgy gondolom, hogy ezek lehetőséget adnak, amiknek vannak kockázata is. Tehát ugyanolyan szitokszóként akkor lehetne használni a kést is a kőpenge helyett, pedig meggyőződésem, hogy itt mindenki kést használ, senki nem kőpengét. Jól kell használni ezeket a fejlesztéseket.
És az összefoglaló diám az, hogy tehát vannak problémák. Tehát van, ahol most is nagyon szennyezett a talaj a mezőgazdaság miatt. Vannak olyan részek, ahol nagyon intenzíven pusztul a talaj, vagy terjeszkedik a mezőgazdaság. De globálisan úgy gondolom, hogy ami nagyon fontos, hogy élelmiszerhiány az talán nem várható. Bár a klímaváltozás ugye tud adni azért egy kellemetlen helyzetet, tehát előfordulhat, de tehát inkább úgy mondom, hogy tehát eddig nem volt nagy globális élelmiszerhiány. Regionálisak voltak. És fejlesztéssel, alkalmazkodással, azokhoz a problémákhoz, kihívásokhoz, amik jelentkeznek, én úgy gondolom, hogy tudnak alkalmazkodni a gazdálkodók, illetve az országok. És amit fontosnak gondolok, hogy mindannyian meg tudunk tenni, hogy ne pazaroljunk, ugye itt a mezőgazdaságról volt szó, tehát élelmiszerrel se, meg mással se. Úgyhogy... Hát reméljük, hogy fogunk találkozni akkor Jánossal még előadóként itt a közeljövőben, én nagyon reménykedem benne és örülnék neki. Mindenkinek köszönjük, hogy meghallgatta, okosodott és megfontolta a ne pazarolj záró mondatot.